Európa sors kérdéseiről beszélt Hende Csaba, szerinte az egyik legfontosabb ezek közül a munkaerőhelyzet. Ha az ország el akarja kerülni a közelből és a távoli földrészekről való vendégmunkások betelepítését, akkor a munkaerőhelyzet rövid távú megoldására van szükség, hangsúlyozta az országgyűlés törvényalkotásért felelős alelnöke. Az egyik legnagyobb tartalék a nők foglalkoztatása, hiszen ők a családban elfoglalt helyzetüknél, család körüli, gyerekek körüli munkájuknál fogva sokkal kevésbé aktívak a munkaerőpiacon, mint a férfiak, tehát arányosan kevesebb nő dolgozik egy adott korcsoportból, mint amennyi férfi. A nők szélesebb körű foglalkoztatásához azonban elfogadható feltételeket kell kínálni számukra, hangzott el. Gyakran csapda helyzetet teremt a nők számára a család és a karrier összeegyeztetése, fogalmazta meg a Barnaus Nemzeti Tudásközpont vezetője Lazári Györgyné. Akár 35-40 évesen nők nem szülnek gyereket, hiába érnek el a saját pályájukon hihetetlen sikereket, tehát tényleg azt lehet mondani, hogy sikeresek. Mivel én pszichológus vagyok, pszichoterapeuta, a rendelőben sorra jelennek meg olyan nők, akik ezen közben nem boldogok, különböző pszichoszomatikus problémákkal küzdenek. Az egész társadalmat érintő problémára megoldást kell keresni. Erre tett kísérletet az ELTE Szavária Egyetemi Központ dísztermében zajló kerekasztal beszélgetésen egy pszichológus, egy borász, egy múzeumi igazgató és egy ügyvéd. Nagyon fontos, hogy a nőknek adjunk példákat arra, és jó megoldásokat, hogy hogyan tudják a karriert és a családot összeegyeztetni. Ne legyen feszültség tartósan a kettő között, hiszen akkor az a család rovására fog menni. És én úgy vélem, hogy ezek a beszélgetések hozzásegítenek minket is ahhoz, hogy egymástól is tanuljunk. Az egyensúlyt meg lehet tartani, és az egyik leghatékonyabb módszer erre a belső családi munkamegosztás, hangsúlyozták a Szavária család és karrierpont által szervezett kerekasztal beszélgetésen.